Köszöntöm Önöket, kedves nézőink, jó reggelt kívánok! A Kárpát-medencében ma is nagyon kellemes napsütéses, csendes reggelre ébredhettünk, és ugyanez a helyzet Európa nagy részén is, hiszen nagyon sokfelé a vén kontinensen ezekben a napokban kellemes, csendes, késő nyári az idő, hasonlóan a Kárpát-medencéhez. A délelőtti órákban ismét szikrázó, zavartalan napsütésre számíthatunk térségünk nagy részén, és arra, hogy gyorsan melegszik a levegő, hiszen már délelőtt sokfelé mérhetünk majd 20 fok körüli vagy a feletti értékeket, délután pedig a Kárpát-medence nagy részén 24 és 28 fok között lesz a maximum, ez tényleg inkább már a nyarat idézi, mint sem az őszt, és a déli délnyugati tájakon akár még ennél is 1-2 fokkal melegebb lehet. Egyébként délután is egyértelműen a napsütésé lesz a főszerep, felhőkre is alig kell számítanunk, csapadékra pedig egyáltalán nem. És akkor nézzük a folytatást, az elkövetkező 3 nap időjárását itt a Kárpát-medencében. Nos, jelentős változás szerdán és csütörtökön még nem valószínű, hiszen akkor még egyértelműen a napsütésé lesz majd a főszerep, a hőmérséklet is nagyon kellemesen alakul, a csúcsérték általában 23 és 27 fok között alakul. Pénteken érkezik egy hidegfront, és ennek a felhőzetéből főleg az északnyugati területeken a délutáni órákban már előfordulhatnak majd kisebb záporok, és ott a hőmérséklet is visszaesik egy kicsit, tehát pénteken délután a Dunántúlon, az északi tájokon, felvidéken a maximum általában már csak 19 és 23 fok között alakul. Érdemes még odafigyelni arra, hogy a reggelek, a hajnali órák továbbra is hűvösek lesznek, a hőmérséklet hajnalra általában 8 és 13 fok közé csökken majd. Kedves nézőinként megköszönöm figyelmüket, nagyon kellemes délelőttöt és délutánt kívánok, most pedig nézzünk szét egy kicsit Európában.